No, Eszter, te mit hoztál? Igen, hát én hoztam egy verset. Ez... Akkor én felolvasnám, hogyha lehetne. Igen, lehet, azért jöttünk össze. Igen. Az a címe ennek a versnek, hogy a farsang. Mikor a tél lassan cammogva múlik el a számolatlan időben, és szívünk jegét felolvasztja az élő remény, várunk. Tavasz érkezik. Téltemető. A bálban vigadozni kell, énekelni, táncolni, kacagni, míg minden véget nem ér. Kölcsönkért boldogság, miből az emberek ráadást kérnek, mert ami nekik van, az nem elég. Ne félj, vedd le az állarcot. A tél elmúlik hamar. Feloldódik a várakozásban, halkan, vigasztalan. Csak azért, hogy nem mindig Franciska legyen az, aki kénytelen először megszólalni. Anna. Hát attól függetlenül, hogy biztatónak tűnt a vége, azért ebben én nagyon nagy lemondást éreztem. Nem volt igazán meggyőző az, hogy ne féljünk és jön a tavasz számomra. Nagyon szomorú nekem. Köszönöm. Gábor. Oda tényleg azt, hogy ilyen búskor hangulatot, gyönyörű vers, klasszikusokat idéző gyönyörű vers. Köszönöm. Sira? Nekem is nagyon tetszett. Ez az állarcot levenni, és jön a tavasz, szerintem ez azért benne van a remény, szóval hogy nincs benne a feladás szerintem. Az elején úgy kezdődik, de... Igen, én teljesen Annával értek egyet, hogy nagyon őszintén. Én is ezt a lemondást éreztem benne, de én a végén szintén éreztem ezt a reményt is, hogy azért ott jön a tavasz, rendbe kerülnek a dolgok valahogy. Hát én nagyon furcsa dolgot mondok, hogy nagyon sok regényt olvastam már, és Emil Zolának van a Tisztes úri ház, van egy zseniális regénye, és abban van, hogy a bál, amikor várják, tudni kell a történetet hozzá, hogy nagyon két szegény nőről szól, akik várják a bálokat, mert ott remélnek férhez adja a nő a lányát, és úgy válogatják a ruháikat, és várják a bált, és én nekem most ez ugrott be, mert hogy várjuk a bált, lehet, hogy arra most csak párhuzamot vonok, hogy most is vannak, akik várnak egy ilyen bulira, egy bálra, és úgy élik meg, hogy fantasztikus, és közben utána elmúlik a bál, és akkor ott marad a valóság. Bennem ezt a képet indította meg, de igen, kicsit szomorú. Franciska? Hát én is egy kicsit másképp látom a dolgokat, tehát számomra az, hogy halkan vigasztalan telik el a tér, az számomra, az egész életnek az érzését mondod el ebben, mert valójában az, hogy tél van, az nem azt jelenti, hogy nincs vigasz, hanem pont egy ilyen kiüresedésnek az időszaka, legalábbis számomra, ami sokszor azért kellemetlen, hogy éppen nincs semmi, de valójában ebből nyerünk energiát, mert ha nem lenne tél, akkor nem lenne tavasz se. Hogy így. És hogyha telet nem szeretjük, akkor... Én szeretem a telet. Hát a versedből ez nem merül. Dehogy nem, hát elnézést. Köszönöm, hogy feladtad nekem a szót. Hát lehet valaki szomorú azért, mert a tavasz jön, mert a tavasz nem szereti, és a telet szeret. A telet síratja. Ugye azt mondják, hogy a nők azok, akik télen ingerlékenyebbek, szomorúbbak, rosszabb érzik magukat, mert valahogy hát közelebb állnak a növényekhez, jobban szeretik a fényt. Ez persze egy rossz indulatú
maszkulin megközelítés, és mivel kisebbségben vagyunk, Gábor, én inkább ilyeneket nem mondok, mielőtt meglincselnek minket. Tehát, hogy úgy kell örülni a tavasznak, meg normális ember, rendes ember szereti a tavaszt, örül neki, de hát én amikor elhangzott a vers, tehát még bármelyik kötök véleményt mondott volna, például Anna, azt gondoltam, hogy itt a tavasz, és akkor mi van? Akkor most örülni kell, kötelező, be kell állni a sorba, táncikálni, bálozgatni, és nem. Nem is a tavasz a bajom, mert szép az, meg jó, meg nem kell annyira felöltözni, hanem hogy itt viselkedni kell. Ő viselkedni nem akar, úgy éreztem. Igen. Igen? Pontosan, amit elmondtál, pontosan ez volt bennem, hogy azért, mert mondjuk van egy ünnep, egy farsang, vagy akármi karácsony, miért kell akkor habtákba vágni magunkat, és miért kell úgy tenni, mintha. Legyünk őszinték önmagunkkal szemben, a többiekkel szemben. Inkább bennem ez volt, és ez alapján íródott ez a vers. Amikor az ünnepek elveszítik és néha nem jó a szabály. Tehát néha az ember arra vágyik, hogy egy kicsit kitörjön ezekből a merev szabályokból, és szabad legyen, és önmaga legyen. Hát ezek a merev szabályok értelmetlenek. Ha van értelmek, akkor fontosak. Tehát az, hogy megállni a piros lámpánál, annak van értelme. Úgy keresztbe kaptak, mint annak elje. De amikor már a piros lámpa az égvilágon semmit se jelent, és mindenki úgy megy, ahogy akar, akkor minek a piros lámpa? Igen, és hát még annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy igen, van benne szomorú, de van benne remény is. Tehát benne van az, hogy igen, az van, és hát tulajdonképpen baromi nehéz, de majd jobb lesz, mert hát holnap is jön nap, meg nem érdekes, most majd elfelejtjük. Tehát nem olyan vészes ez az egész helyzet. Szóval van dráma, de nem olyan, hogy akkor lehúzza az embert, és akkor nem tud kijönni belőle, hanem igenis, hogy van kiút, igenis, hogy lesznek szép napok, csak hát most volt egy ilyen tél, ami lehet, hogy nem úgy sült el, ahogy kellett volna, jön egy tavasz, nem tudom, hogy mi lesz, de majd csak lesz valahogy. Hát persze. Ennyi. Sira, te jössz. Pici cetlivel. Erre szoktam írni a jegyzeteimet, mindig cetlivel. Kérhettem, hogy hangosabb legyen, mint ez a megjegyzés volt? Jó, megpróbálok. Szóval, látni akarom, ahogy ránk zuhan az ég, s a közeli kozmoszban szíved lángra kap, majd üstökösként elég. Látni akarom, amikor megrezzen az apró fűszál, ahogy léptedre még a szél is eláll. Látni akarom a szempillád rebbenését, s hulló könycseppét, ahogy keserédesen szívem marja szét. De az idő fiatalságot rabol a bolond szívétől, míg a sztéli álmokat űz hajtva a reménytől. Még fel sem eszméltem, a tavasz már itt hagyott, s félő a nyár előre halott. Tudom, se rád, se fényre tovább nem várhatok, ezért tekintetem az összes éjségével, világtalanná vakítom, egy régi napsugár tűnő, fájó emlékével. Megjegyzem, 18 éves. Elmúltál? Februárban. 18, ahogy mondtam. Na, Franciska, látom a szemeden, hogy... Nehéz, most így... Passzolsz? Hát... Valójában... Tehát az, igen, ebben a korban teljesen... Hát én azt érzem, hogy rengeteg olyan csodálatos érzés van benned, de te lenne benne már egy kis vágyam is, tehát egy kis életedben, de ez olyan vidámnak, kedvesnek tűnt ez a hangulata. És hogy igazából mit üzentél vele, azt most nem tudom, mert hogy nehezen tudom megérteni a te helyzetedet. A vége nagyon szép volt. Nekem nagyon tetszett Sira, szerintem remek volt, mert teljesen láttam magam ebben a versben.
teljesen olyan érzéseket írtál le, amiket én már mondjuk régebben átéltem, és pont ezért fogott meg annyira, úgyhogy nagyon-nagyon jó volt. Nekem benne volt ez a szépség. Hát ahogy itt ülsz, fiatal, hamvas, szép gondolatai vannak, még nem vagy elrontva, még jó volt, szóval jól éreztem magam, miközben olvastad, és tetszett. Gábor? Most egy kicsit nehéz így emésztenem ki, most hogy nehezen találni. Anna? Hát hihetetlenül tömény volt nekem, tehát így nem is tudnék hirtelen kiragadni semmit. Azon gondolkodtam, hogy ez neked egy új gyakorlat volt, és eljátszottad azt, hogy te szomorú is te tudsz lenni, vagy szóval, hogy a negatív dolgokat is ki tudod látni, vagy tényleg ilyen vagy-e? Szerintem tényleg ilyen vagyok. Akkor viszont extra jó, szerintem. Sirával nekünk van egy közös ismerősünk, aki még mindig gyászolja a lányát. És ez az egyik, a másik pedig én egyből 100%-ig elhittem a verset, tehát nem gondoltam, hogy új gyakorlat. Úgy érzem, hogy ez nagyon keserves. Meg akarom tanulni, még nem tudom, még látni akarom, aztán majd, hogyha látod, majd nem akarod látni többet, de látni fogod, mert az élet ilyen, és hozza a hordalékát szembe egyfolytában, amit csípi a szemedet, eltudni az orrodat, a gyomrodat. Ja, az élet ilyen, szóval mindannyian, hogy ez Eszter mondta, hogy a korábbi érzése, igen, ezzel mindannyian keresztül megyünk, nagyon-nagyon pontosan és nagyon-nagyon szépen jelenítetted meg. Tehát én is átéltem közben magam, ide nekem az oroszlánját is, mert hogy ez is benne van szerintem. Aztán már az ember tudja, akkor is jó, hogyha nem hívó. Köszönöm. Ha megengeditek, Gábor novelláját én fogom felolvasni. Úgy tűnik, hogy két szomorkás után egy vidámabb, most a vidámabb következik, illetve Franc se tudja, hogy ez vidám-e vagy sem, mert hogyha az ember jobban belegondol, na de ennyit ízelítőnek.